Kedves kalocsaiak, maradjunk otthon! Ezzel kezdte meg legújabb tájékoztatóját dr. Filvi Géza, városunk polgármestere. Laptop és telefon társaságában saját lakásából jelentkezett be, az otthonmaradás fontosságára hívva fel a figyelmet. Elmondta, ő is ezt teszi. Otthonából végzi a munkáját, telefonon és interneten keresztül. Arra kér minden lakost, aki csak megteheti, tegyen hasonlóképpen. Aki teheti, végezze otthonról a munkáját. Én is igyekszem így tenni. Nagyon sokat telefonálok, és nagyon sokat e-mailezek. Használjuk ki ezeket a technika adta lehetőségeket. Csak halaszthatatlan ügyeket intézek személyesen. Családommal nem járunk közösségi terekre. Bevásárolni is ritkán, egyedül járunk. Kalocsa első embere megkért minden lakos, csak indokolt esetben hagyja el otthonát, a társas érintkezéseket pedig csökkentsék a legminimálisabbra. Ez mindannyiunk érdeke, ugyanis az új koronavírus COVID-19 terjedését csak így tudjuk megállítani. Nem érzem magam betegnek, de lehet, hogy hordozó vagyok, és ezzel más is lehet így. Ezért nagyon fontos, hogy a személyes érintkezéseket kerüljük. Idős édesanyámmal sem tartom személyesen a kapcsolatot. A bevásárolni valóját és a gyógyszereit az ajtaja elé teszem le, és telefonon beszélünk egymással. A betegség az idős korosztályra a legveszélyesebb ugyanis. Ha valaki egyedül él, nincs segítsége, hívhatja az önkormányzat krízis számát a 0630-791-0873-on. Recept kiváltásához sem szükséges a személyes jelenlét, e-recept formájában kérhető vény, melyet hozzátartozó is kiválthat. A koronavírusban szenvedők száma Magyarországon a ma reggeli adatok alapján már elérte a 160 főt. Kalocsán még nincs regisztrált beteg, 5-en vannak karanténban. Hogy ez így maradjon, ahhoz szükséges, hogy mindenki betartsa az ajánlásokat és előírásokat. Kérem, Kalocsán mutasson példát fegyelmezettségből saját érdekünkben. Vigyázzunk egymásra. Kérem, maradjunk otthon.